Sok szeretettel üdvözlök mindenkit, eljött az éles próba ideje. Elnézést, hogy nem jelentkeztem pár hete, sajnos volt egy kis betegség. Most már újultan, frissen itt vagyunk a természetben. Még pár apróbb módosítást eszközölök bent, illetve kísérletezgetek függönyökkel, rolokkal, azt is majd megmutatom. Sikerült szerezni egy akkumulátort, úgyhogy áramellátás biztosítva van. Mai menü, ha sikerül elkészíteni, paprikás krumpli. Egyszerű, de sose csináltam, és nem győzöm hangsúlyozni, hogy főzni is pont annyira tudok, mint furgont építeni. Próbálkozom, mint a kiskutya. Úgyhogy essünk neki a mai napnak. A lényeget nem mondtam el, úgyhogy ezt ide be is rakom az elejére. Természetesen szénmonoxid jelző végig velünk volt. 10 darab ezresért vettem, nagyon frankó, mutatja az értéket, extraként hőfokot is. Olvasgattam, nézegettem a neten, ezt ajánlgatják, jóváhagyta a katasztrófavédelem is, stb. Természetesen volt, anélkül ne álljatok neki, én úgy gondolom, hogy ez természetes, ezért nem is raktam bele, jött is komment, hogy szerezzek be, természetesen akkor is tervbe volt. De akkor én is felhívom rá a figyelmet, ez fontos, ne hagyjátok ki. Ezt a pár darab ezrest megéri a nyugalom, esetleg ha baj van, akkor örülhetünk, ha megszólal, megment. A lepedőből direkt kétszer akkorát vettem, mert így körbevédi a szivacsot, talán ebben is hozzájárulhatok, hogy még hosszabb legyen az élettartama. Na, essünk is neki. Nyúltam otthonra edényt, remélem nem látják majd. Odáig biztos vagyok benne, hogy krumplit meg kell pucolni. Fedő lemaradt, de megoldottuk. Hogy ratyog. Na hát elkészült az étel. Jó étvágyat. Lássuk a medvét. No, hát szuper napon vagyunk túl, finom lett a vacsora. Ideje nyugovóra térni, igazából kinti videókhoz még erősítenem kell a világítást, ezért nem csináltam felvételeket.
Kinti hőmérséklet 0,8 fok, itt bent kellemes 19 fok van, alváshoz bőven sok. Meglátjuk, hogy sikerül az éjszaka. Állófűtés teljesen jól szuperál, úgyhogy reggel találkozunk. Na, jó reggelt! Túléltük az éjszakát, semmi gond. Nagyon jól vizsgázott a fűtés. Most is -1 fok van kint, este lejjebb is kellett vegyem. De beszéljük meg egy kávé mellett. Szóval ezen a szép helyen aludtunk, töltöttük a tegnapot. Gondoltam, itt érdekesebb lehet hallgatni. Tehát az éjszaka jól ment. Elégedett vagyok az állófűtéssel, le is kellett venni, mert melegen volt konkrétan. Pedig 20 fokra állítottam. De olyan jól tolta, meg hát ugye a jó kis paplam. Tegnapi nap nyugiban eltelt. Mai nap még egy kicsit élvezem a tájat, aztán valamikor délután összepakolunk, elmegyünk. Nos, ennyi lenne. Összefoglalva, remek idő volt délután, az autó jól vizsgázott, este ugye a -2 fokot jól vette, elégedett vagyok vele.
Az a baj egyedül, hogy kevés ide egy nap. Nem titok egyébként, a szelídítónál voltam, úgyhogy összepakoláztam, most erről nem mutogattam, mert annyira ezek nyilván nem izgalmas dolgok, meg a beltér jelenleg még... Szia cica! Szia kiti. A belseje még eléggé rendezetlen, most próbálom én is organizálni a dolgokat, úgyhogy azért sem mentem rá annyira. Köszönöm, hogy velem tartottatok. Elnézést, hogy ez ilyen kis hevenyészet videó lett. Köszönjük a figyelmet, frissen vagy újdonsült barátommal együtt. Ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, lájkoljatok, osszátok meg. Na mi van? Sziasztok! Pápá!